Én akkor érzem magamat szabadnak, amikor autonóm és független lehetek, ami azt jelenti, hogy a saját mondataimat vagy tetteimet nem kell egyeztetnem senkivel, sem a tartalmát, sem a mienségét, hanem minden úgy történhet, ahogy én akarom, jogom van meghallgatni mások véleményét, és jogom van figyelmen kívül hagyni ezeket a véleményeket. Tehát amikor autonóm módon csak én döntök arról, hogy mit, hogyan és hol mondok vagy teszek. Most színészként, hogy érted a szabadságot? Emberként. Emberként például vezetés közben, amikor mondjuk eljutok a művészetek völgyébe, akkor ott onnan már úgy rendben van minden. Ha van választási lehetőségem, ha megválaszthatom, hogy mitől akarok függni, van is egy ilyen Fodorákos idézet, hogy szabadságban szabadon megválaszthatom, hogy kitől és mitől függjek. Én ezt nagyon osztom, mert rengeteg mindentől függünk, de ha van választási lehetőségem, az már egy bizonyos fajta szabadság. Az egyszerűsége és ugyanakkor a költőisége. Kicsit olyan, mint egy Pilinszky vers, most kicsit szabadon értelmezve Pilinszkyt és a vers fogalmát. Azt tetszett a történetben, hogy a film eszközeivel egy olyan belső szétesést látunk, ami fizikai formában megjelenik. Nekem azt tetszett a film történetében, hogy egy olyan dilemmát ragad meg, ami szerintem mindannyiunknak a személyes dilemmája, hogy hol a határa az önazonosságnak, és honnantól adja föl magát valaki, és talál erre mentségeket, előszeretettel talál mindenki a saját önfeladására mentségeket. De szerintem ez egy olyan napi szinten előforduló dilemma, amivel nagyon érdemes foglalkozni, mind pszichológiailag, mind művészileg. Mert azt hiszem, hogy tényleg az ember a legellentmondásosabb lény a Földön, és valahogy ezt nagyon jól mutatja be egy ilyen kis film. Hát, hogy képesek vagyunk teljesen ellentmondó dolgokat cselekedni, és ellentmondó dolgokban hinni. Tulajdonképpen a színészet lényegét fogja meg, hogy sokféle kényszer hatására egy színész merrefelé próbál lavírozni, hogy mégiscsak valamilyen módon megőrizze önmagát. Nekem azért fontos ez a történet, mert úgy gondolom, hogy a művészet nem létezik önmagában. Én nagyon fontosnak tartom, hogy reflektáljon a közegre, ami körülvesz minket, és ez a történet nagyon is reflektál, és talán arra buzdít sokakat, hogy egy kicsit vizsgálják meg a saját történetüket, a saját önfeladásukat, vagy nem önfeladásukat. Másra mutogatni mindig könnyű, de hogy az ember utána egy kicsit górcső alá veszi a saját döntéseit és a saját kompromisszumait, az egy kérdés, és erre egy film például nagyon is unszolhatja a nézőit. Hát remélem azt, hogy oda tudjon állni lelkileg azok mellé, akiknek sikerült kiugrani bizonyos helyzetekből, vagy megértse azt, hogy hogyan működik egy olyan fajta manipulációs rendszer, amiben áldozatokká válunk. Azt nem tudom, hogy a néző mit fog magával vinni ebből a történetből. Én az olvasás után azt viszem magammal, hogy ne kerüljem ki a nehéz kérdéseket. És ha a néző már csak ezt magával viszi, hogy egy kicsit gondolkodjon olyasmiről, amiről kényelmetlen időnként, az már szerintem nagyon sok. Többféle mondani valója van. Tehát van egy emberi része, egy ember önmarcangolása, meg küzdelme önmagával, és van egy mondjuk úgy, hogy társadalmi része, hogy mennyire engedheti meg valaki, hogy a társadalmi nyomás rá nehezedjen. Hát, hogy egy olyan alkotásban vegyenek részt tulajdonképpen aktív módon a támogatók, ami tényleg megpróbálja ezt a szabadságot megvalósítani. Hogy megnézzék ezt a filmet, ami ezt fogja bemutatni. Azért csatlakozzanak ehhez a projekthez, mert a szabadság az függetlenség is, és szerintem az elmúlt évek tökéletesen megmutatták, hogy a magyar független filmeket támogatni kell, és érdemes. Támogatásoddal Szabadon alkothatunk. Légy te is alkotótárs.